elmúlt napokban rengeteg hó esett. Meg is mutatom nektek a kertünkben. Tél van. Ilyenkor sokan azt gondolják, hogy friss alapanyagból főzni szinte lehetetlen. Pedig most a tésztaműhelyemben friss zöldségből és házi tésztából készül a vacsora. Hogy hogyan? Megmutatom. Belevágtunk a saját gombatermesztésbe. A borospincénk adottságait kihasználva adta magát az ötlet. A pince hőfoka most ebben a hideg időben kifejezetten kedvez a laska gombának. Ezek még kicsit kisebbek, de pár nap is szuperül behozzák ezeket a többi laska gombákat. És ha már pince, itt azért néha egy kis vörösbor is készül, a bátrabbak a workshopokon meg is kóstolhatják. A gombát gyorsan le is szüreteltük. Gombák. Jaj, de szép. Itt valamiért mindig suttogok pedig a gombának, aztán tök mindegy. Úgy néz ki, gyümölcsöző vállalkozásnak nézünk elébe, mert már az első szüret több kiló gombával ajándékozott meg minket. Nem csak hogy friss, de villámgyors étel is készülhet belőle. Ezúttal gomba paprikás. Gyönyörű, szép. Természetesen házi friss tésztával tálaltam a családnak. Tájatelje készült. Egy kis cikcak szélekkel megbolondítva, nekem ez személyes kedvencem. Receptet a komment szekcióban megtalálhatjátok. Ajánlom figyelmetekbe a Vegaföld hozzá. Ez nem reklám. Ez a kis apró dobozka az én megmentőm. Így nem kell lemondanom ételallergiáim miatt, még a tejfölös gombapaprikásról sem. Számunkra az étel nem csak recept, hanem történet. Egy új kezdet, amit gondozunk, nevelünk, és amit télen is friss alapanyaggal ajándékoz meg minket. Tél, pince, gomba, tészta és egy asztal, ahol minden összeér.